Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy aktuális szerelmi jóslás, ahol feltesszük a három fontos kérdést, mi az ő gondolata, hogyan érzi magát és mit fog tenni. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd tőlem ezt a jóslást, vagy egy másikat. A díjam jóslásonként 4000 forint. Az első kérdés. Mi az ő gondolata, mi az ő terve? Ez itt középen felül és alul látható. Ez a kártya utal a holdra. A hold az szimbolizálja az anyukáját. Ezek lehetnek gyermekkori emlékek. Szimbolizálja az anyai érzelmeket is. Lehet, hogy van nála ilyen elképzelés, hogy te közeledj hozzád, kényeztesd őt. Amit a hold még jelent, az az éjszaka. Mivel itt vannak nála gondolatok, sőt éjszaka a gondolatok, az utalhat arra, hogy nem tud aludni. Amit a hold még jelent, ezek az álmok, a vágyak, az elképzelések kihat az érzelmekre. És itt látható a levegő eleme, ami jelenti a felszabadulás érzetét. Hátat fordít valaminek, valamit lezár, új irányba tekint, de ezt ő még nem érte el. A gyermek az jelenti az új irányt, az új kezdetet, a változásokat. Az ő érzelmeit itt bal oldalon látjuk. Nála most minden összeomlik, legalábbis így érzi magát. De ez egy fontos lépés, fontos dolgok történnek körülötte, ami előnyös számára. Hiszen miután itt minden összeomlott, itt látható ez a férfi, mint egy uralkodó, mint egy király. Uralkodik a helyzet felett, elfoglalja a helyét az életben. Itt a kard van a kezében, ami jelenti a levegő elemét. Tehát lezár valamit, felszabadul egy bizonyos helyzetből, végre fellélegezhet. Amit a kard még jelent, hogy ő most döntéseket hoz, és keresi veled a kapcsolatot, hiszen a kard szimbolizálja a kommunikációt, ami itt is látható, közeledik hozzád, beszélni akar veled. Itt a tűz eleméről van szó, ami szintén aktív, lehet, hogy kicsit türelmetlen, az is lehet, hogy dühös valakire. De köztetek megvan a szenvedély, és ezekkel az érzelmekkel közeledik hozzád. Nagyon értékel téged, hiszen az ő szemében megjelensz, mint egy királynő. És, mint egy királynő, uralkodsz, elfoglalod a trónodat, elfoglalod a helyedet az életben. Uralkodsz a víz eleme felett. Ez jelenthet egy spirituális területet, vagy az érzelmeket. És megnézzük, hogy mit mutatnak még a kártyák. Itt lesz mozgás, közeledik hozzád, ez a kártya jelenthet változásokat is. Itt voltak nézeteltérések a múltban, amit ő rendezni akar. El akarja hagyni ezt a partot, hátat fordít ezeknek a kellemetlen dolgoknak. Az is lehet, hogy ezek a viták nem köztetek voltak, hanem valaki mással, és emiatt így minden összeomlik itt. De lezárja ezeket a kapcsolatokat, lezárja ezeket a dolgokat, és itt már látható a vidámság, a mozgás, a nevetés, a beszélgetés.
Itt a ház jelentheti azt, hogy meglátogat téged, vagy hogy szeretné azt, hogy te látogasd meg őt. A ház jelenthet családi kapcsolatokat is. Lehet, hogy a családban voltak viták, veszekedések, ott omlott össze minden, mivel vannak változások, lehet, hogy most költözködik, vagy ezt tervezi. Itt ez a medve jelenti az ő erejét, a belső erőt és a hitét, hisz abban, hogy minden jóra fordul. Itt a könyv jelentheti a tudást, a tanulást, a továbbképzést, de az ő zárkózottságát is. Ez elmúlik, hiszen ő ezzel a karttal elvágja a zárkózottságot, közeledik feléd, nyitottan beszélni akar veled. Itt az utak azt jelentik, hogy útban van hozzád, amit ez a kártya még jelenthet, hogy döntések lesznek, lesz egy új irány, egy új út. Például egy közös életút. Itt látható a torony. Ez jelentheti a te nagyságodat, hiszen megjelensz itt, mint egy királynő. Ez lehet egy nagyobb épület és egy hivatalos dolog, egy bírósági ügy. Itt a könyvvel együtt lehet egy iskola, iskolázás, továbbképzés. Az ő jelenlegi helyzete. A koporsó jelenthet régi témákat. A koporsó jelenthet egy örökösödési ügyet. És itt ingatlanról, családi dolgokról van szó. De vannak viták, veszekedések, félreértések. A koporsó azt is jelentheti, hogy ő bizonyos kapcsolatokat, vagy egy kellemetlen helyzetet most lezár. És akkor lesz egy új irány, egy új kezdet. A te jelenlegi helyzeted, itt a fa. Azt jelenti, hogy elérkezel oda, ahova szeretnél, ahol le tudsz gyökerezni. A fa jelenti az egészségügyi témákat, a gyógyító erőt és a türelmet. Légy még kicsit türelmes, akkor is, ha ő türelmetlen. Itt még időre van szükségetek ahhoz, hogy fontos és jó döntéseket tudjatok hozni. Lehet, hogy jelenleg még benne vagytok a toronyban, és időkérdése, amíg itt lesz egy kiút, egy megoldás. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videóm, örülnék annak, ha lájkolnád és jelentkeznél a csatornámra. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!